A 10 parancsolat. Dr. Erdő Péter, bíboros prímás, Esztergom budapesti érsek tanítása. A 3. parancs. Szeretettel köszöntöm a hallgatói családot, Szabó Tamás vagyok, a Mári Rádió önkéntesen szolgáló elnöke. Az Úri utcában vagyunk, bíboros úrral a 10 parancsolat következő, méghozzá a 3. parancsolatát fogjuk felvenni. A 3. parancsolat a katolikus katekétikai forma szerint úgy hangzik, hogy az Úr napját szenteld meg, vagy egy kicsit régiesebb formában megemlékezzél arról, hogy az Úr napját megszenteljed. Ehhez kapcsolódik az Anyaszentegyház 5 parancsolatának a felsorolásában, ami szintén egy hitoktatásban használt kiegészítő sorozat, hogy vasár és ünnepnap szentmisén vegyél részt, becsületesen hallgass szentmisét, ahogy régen mondták, ugye ma tudjuk, nem puszta passzív hallgatás ez, hanem valódi részvétel. Nos, ez a parancs a kivonulás könyvében, a 10 parancsolat szentírási szövegében az egyetlen a 10 közül, amelyik rituális jellegű. Az összes többi az általános emberi viselkedésre vonatkozik, ez az egy, ez azonban rituális. Mégpedig a sabbat, a szombat megünneplésére vonatkozik, nagy a hatása. Kimutatható, hogy már a rómaiak, amikor 7 napra beosztott csillagászati hetet tartottak, még a keresztény éra előtt, már zsidó hatásra alkalmazták ezt a felosztást. Minden esetre a kereszténységben és az izlámban is az a heti pihenőnap, ünnepnap, amit megülünk, a szerkezetében erre a régi parancsra valamiképpen visszavezethető. Na most természetesen több is, de erről majd rögtön szólok külön. Annyit már is megmondhatunk, hogy itt nem egyszerűen egy puszta ritmusról van szó, de arról is. A felvilágosodás korában, vagy a napóleoni időszakban kísérletet tettek arra, hogy a 7 napból álló hetet és a visszatérő 7. pihenőnapot dekádokkal helyettesítsék, és csak a 10. nap legyen pihenő, hát ha akkor majd többet dolgoznak az emberek, hatékonyabb lesz a gazdaság. Csúnyán megbukott ez a kísérlet, és igen rossz szájízt hagyott maga után. De ugyancsak nem volt sikeres, mondjuk az amerikai őslakók körében, Mexikóban például, az a törekvés, hogy nem rendszeres, visszatérő pihenőnapot vagy ünnepnapot használtak, hanem az év tele volt ünnepekkel, megmaradt a maja kalendárium, meg az aszték kalendárium, ahol kiderül, hogy 52-nél jóval több ünnepet tartottak egy évben, mindenféle rítusokkal, még emberáldozatokkal is sajnos. Néhánynál az is följegyezve megmaradt, hogy melyik napon milyen embert kell feláldozni, férfit, vagy nőt, időst, vagy fiatal. Tehát nagyon szomorú tapasztalatok voltak ezek, az ünnep maga pedig egyfajta rendszertelenséget vitt az életbe. Tehát ezekhöz képest még a természetes ritmus is a 7 napos ciklust mintegy visszaigazolja. Nem véletlen az utalás a teremtés történetére. Ugyanakkor azonban ennek a szombati előírásnak tartalma is van. Tehát ez nem egyszerűen egy pihenést vagy ritmust jelent, hanem istentisztelet, aztán vallási oktatás, és az ember lelki életének megújítása Istenben. Tehát erre való ez a heti ünnep, erre volt való már a szombat is. Tehát ugye az Isten tisztelet miből is állt? Mondjuk Krisztus korában, vagy utána kimutathatóan, és azóta is lényegében a zsidóság körében, szombaton. Tehát volt tóraolvasás, aztán a proféták felolvasása, mégpedig előírt, kijelölt szakaszokat olvastak már föl, perikópákat, és volt azután tanítás. Tehát ezekről a szakaszokról meg kellett hallgatni a tanítást. Ezért is mondták, hogy a szombat Izrael tanítómestere. Ebből a tanításból pedig
morális nyereséget merítettek a hallgatók, tehát az életükre eligazítást, ami az egész közösség számára fölemelkedést jelentett. Ugye a szombati istentiszteletről azt vallották, hogy erős kötelék, ami a zsidóságot vallási testvériségként összefűzi. Na most vasárnap mi történt? A kereszténység heti ünnepe hogyan alakult? Hát először is nem a szombat, hanem a rákövetkező nap lett az összejövetelnek, az istentiszteletnek, és bizony hamarosan a nyugalomnak is, amennyire lehetett a napja. Tudjuk azt, hogy a kezdet kezdetétől Jézus feltámadásának a valódi ténye volt az alap, ezért jöttek össze, erről emlékeztek meg. És miért pont a szombat utáni első napon? Hát azért, mert ténylegesen akkor támadt föl. Tehát ma is a kutatók nagy többségben határozottan állítják, hogy a keresztény vasárnapnak ez a történeti alapja. Most ha a János evangéliumot fölütjük, akkor találunk ott egy érdekes megjegyzést. A János evangélium 20. fejezetének 19. versében azt olvassuk, amikor beesteledett, még a hét első napján, vagyis a szombatot követő első napon, megjelent Jézus a tanítványoknak ott, ahol együtt voltak, bár a zsidóktól való félelmükben bezárták az ajtót. Belépett, megállt középen, és köszöntötte őket, békesség nektek. Majd pedig egy kicsit lejjebb a 26. versben azt olvassuk, 8 nap múlva ismét együtt voltak a tanítványok. Tamás is ott volt velük, és akkor Jézus újra megjelenik. Tehát Jézus föltámadásának napján, majd az azt követő 8. napon, az 1 hét múlva következő vasárnap, megint együtt vannak a tanítványok, és Jézussal találkoznak. Arról nem is szólok, hogy milyen megrendítő az mondjuk egy püspöknek a számára, amikor bejön a közösségbe, és köszönti a gyülekezetet azzal, hogy békesség veletek. Tehát ebben az összefüggésben a keresztény ünneplés az nagyon hamar egyben eukarisztiát is jelentett. Ezt pedig látjuk Szent Pálnak például a korintusiakhoz írt első levelében, ahol megint csak erről a gyülekezetről, vagy lakomáról, vagy találkozásról azt olvassuk, hogy a következő intézkedéssel kapcsolatban nem dicsérlek meg titeket, mivel összejöveteletek nem javatokra, hanem károtokra szolgál. Először is azt hallom, hogy amikor közösségbe gyűltök, szakadás mutatkozik köztetek, és ezt részben el is hiszem. Kell is, hogy szakadás legyen körötökben, mert a megbízhatók csak így tűnnek ki közületek. Amikor ugyanis egybe gyűltök, már nem az Úr vacsoráját eszitek, hiszen étkezéskor kiki a saját vacsoráját veszi elő, hogy elfogyassza, és az egyik éhen marad, a másik pedig dőzsöl. Nincs otthonotok evésre, ivásra? Vagy megvetitek Isten egyházát, és megszégyenítitek a szegényeket? Mit mondjak nektek, dicsérjelek? Ezért nem dicsérlek. Ezután pedig következik az utolsó vacsora elbeszélése és az eukarisztia átváltoztatásának a szavai, amelyeket Szent Pál itt felidéz. Tehát összegyűltek, rendszeresen összegyűltek, az otthoni étkezéstől megkülönböztették a közös étkezést, és Jézus Krisztus utolsó vacsorájának a megjelenítése állt a középpontban. Tehát az utolsó vacsorának a jelen valóvá tétele. Mégpedig a szilárd hagyomány által őrzött szavakkal és gesztusokkal. Mindez, tudjuk, az első korintusi levél egy nemzedéken belül íródott. Tehát az események még ott éltek a középgenerációnak az emlékezetében is. Nem lehetett a keresztény közösségen belül erről akármit mesélni. Tehát valódi Jézus személyével kapcsolatos történeti alapja van a keresztény vasárnapnak. Na most ebből a pontból kiindulva aztán, ha megfigyeljük a
egyházatyáknak az írásait. Ott is újra meg újra találkozunk ezzel, és nagyon hamar találkozunk azzal is, hogy a közös étkezés egyre inkább már nem profán étkezéshez kapcsolódik, mondjuk annak a zárásaként, hanem egy külön alkalom. És ez a külön alkalom lassanként, de a lassanként alatt azt értem, hogy már talán az első század végére estéről áttevődik délelőtre. Hogy este volt eleinte, az érthető abból, hogy vacsorát tartottak, és ki is derül itt-ott, például Szent Pál történetében azt olvassuk egyszer, hogy már késő volt, és elaludt valaki, és kiesett az ablakon, emlékszünk erre az epizódra. Azután Szent Pál föltámasztotta őt, meggyógyította, föltámasztotta. Viszont a Plinius levelében már utalás van a reggeli találkozóra, és hamarosan arra is, hogy szentírásból olvasnak föl, még az eukarisztikus cselekmény előtt. Tehát a zsinagógai istentiszteletnek, egyébként szombat délelőttinek, ez a felolvasási eleme, ez bekerül a keresztény istentiszteletbe, de hogyan? Tehát ahogyan a Tóra és a Haftára, a Mózes első öt könyvéből vett szakasz, majd utána a prófétai részlet következik, úgy az evangéliumból olvasnak, és azon kívül persze vannak ószövetségi részletek, majd az új szövetség többi könyve kerül felolvasásra, annak egy-egy szakasza, sőt, ez a szokás okozza, hogy kialakul a keresztény Biblia. Tehát, hogy föl kell sorolni azt lassanként, hogy mely könyvekből szabad és kell ilyenkor felolvasni, és mi az, amiből nem. Tehát kialakul a keresztény szentírási kánon. Ugye? Ennek a liturgikus eredete és a vasárnapi összejövetelbe való gyökerezettsége azt hiszem egy nagyon fontos kérdés és igazsága számunkra. Ebből is látszik, hogy hányféleképpen szüli az eukarisztia az egyházat. Tehát persze a vasárnapi eukarisztiát olyan fontosnak tartották, hogy már a második században sürgetik, azt mondják, hogy ne maradjon el senki. A Diokleciánus féle üldözés alatt pedig Egyiptomból maradtak emlékek arról, hogy a civil hatóságok fenyegetik a püspököt, hogy ne hívja össze a gyülekezetet. Ő pedig azt mondja, hogy hát anélkül nem lehet élni. Tehát pontosan tudja, hogy a vasárnapi eukarisztia nélkül nem élhet az egyház. Tehát ez nem csak egy a szokások vagy a közösségi alkalmak közül, hanem ez a központ. Na most a szombati istentiszteletnek a fontosságára utal egy érdekes epizód, ugye Jézusról jegyzik meg, hogy szokása szerint elment a zsinagógába, és felolvasásra jelentkezett, és akkor odaadták neki a prófétai könyvet, majd ezt magyarázta. Radikálisan, mert azt mondta, hogy ma beteljesedett, amit az imént hallottatok. De mindebből azért látszik, hogy Jézus megszentelte ezt a szokást, és az ő személye az, aki alapján aztán a keresztény vasárnap megszületett. Éppen ezért már az első század végén felbukkan, hogy nem csak első napnak hívják, mint ahogy a zsidók a szombat után így nevezték, hanem az Úr napjának is, Dies Dominicának. Tehát a latinban, majd az új latin nyelvekben a vasárnap neve innen ered. A germán nyelvekben inkább a régi isteneknek, illetve égitesteknek a nevéből, ugye a Sonntag, megmaradt a régi elnevezés, csak a tartalom változott. A szláv nyelvekben még szebb a dolog, hiszen mondjuk oroszul a Vaskresenje, az a föltámadást jelenti, a balkáni szláv nyelvekben pedig, és valószínűleg ez a régebbi változat, a nedelja vagy nyidelja, az pedig a nem dolgozni, a dolog tiltó napot. És ez is hozzátartozik valóban a keresztény értelmezés szerint is a vasárnap nyugalmához. Ám de, és itt akkor kitérhetünk erre, hogy a keresztény szemlélet szerint ez a nyugalom mit is jelent. Ugye régen úgy fogalmazták ezt, hogy szolgai munkát nem szabad végezni. Na persze ez nem ennyire a társadalmi diszkrimináció szempontjából fogalmazódott, hanem a régi római szóhasználat szerint
Hát voltak a szervilis foglalatosságok, és voltak az artes liberales, a szabad emberhez illő művészetek, vagy mesterségek, tehát a, mondjuk így a kulturális tevékenység, ami nem minősült tilosnak. Ugyanakkor persze a vasárnap esetében nem volt olyan erős a nyugalmi előírás, hogy például a megtett útnak a hosszúságát korlátozták volna, tehát hogy hány lépésre szabad elmenni, amivel a Bibliában számtalanszor találkozunk, hogy egy szombatnapi járóföldre található ma is, ez egy jelentős kérdés, hogy mennyire szabad elmenni szombaton. Hát ilyen a kereszténységben nincsen, viszont az tény, hogy a vasárnap nyugalma az kívánja azt, hogy a pihenésre is legyen idő, de főleg az Istennel való találkozásra és az egymással való találkozásra. Na most ez hozzátartozik a vasárnap lényegéhez, tehát nem pusztán profán rekreációs nap számunkra a vasárnap. De ha már a parancsnál tartunk azért, akkor érdemes arra ráfigyelnünk, hogy mit jelent a mai egyházban ennek a parancsnak az egyház öt parancsából vett kiegészítéssel együtt a tényleges megvalósítása. Ugye a egyházi törvénykönyv például azt írja, hogy a vasárnapot, mint a húsvéti misztérium ünnepét apostoli hagyomány alapján az egész egyházban ős eredeti kötelező ünnepként kell megtartani. Meg kell ünnepelni továbbá, és itt sorolja, hogy milyen kötelező ünnepek vannak még. De ezek közül néhányat a püspöki karok kiválaszthatnak, hogy a napján kell megtartani, másokat szentszéki engedéllyel eltörölhetnek, vagy áttehetnek vasárnapra. Na most Magyarországon ebben egy kis változás volt, ugye zsinat után meg volt egy lista, aztán abban egy kis változás történt. 2013 óta karácsony, újév, vízkereszt, kötelező ünnepek, hasonlóképpen nagy boldogasszony. Viszont áldozó csütörtök és úrnapja, vagyis úrunk mennybe menetelének és az eukarisztiának az ünnepe, azaz azt követő vasárnapra lett áttéve. Minden szentek ünnepe azért érdekes, mert mióta állami ünnep, egy-két évvel később, a püspöki kar is úgy gondolta, hogy ünnepeljük ezt meg a liturgiában is azzal, hogy kötelező ünnepnek tekintjük. Úgy tűnik, hogy ez bevált, hiszen például az esti szentmisén úgy is szokásban volt halottak estéje címén összejönni. Ma is a minden szentek napi esti szentmise után tartunk egyfajta liturgiát, liturgikus megemlékezést a halottakért, lucernáriumot, amelyet az idén a Szent István Bazilikában szeretnék megtartani. Tehát ezeket a kiegészítéseket is figyelembe véve azt hiszem, hogy a vasárnapnak és az ünnepnek a parancsát teljes lelkesedéssel megtarthatjuk, és őszintén örülünk neki, hogyha ezt a körülöttünk lévő civil társadalom is megtartja, tehát megőrzi ezt a ritmust. Jelen voltam Brüsszelben egy vallásközi megbeszélésen, ahol elhangzott az, de nem a vallási közösségek részéről, hogy talán ezt a vallási ünnepet, ezt a hetet nem kellene így felfogni, és ekkor többekkel, több vallással együtt hangsúlyoztuk, hogy de azért ez mindenkinek nagyon jó volna, ha így maradna. Na most tudjuk azt, hogy a mi kultúrkörünkben, hogyha már itt a keresztény kultúráról beszélünk tágabb értelemben, és a civil világnak az életritmusa tekintetében. Tehát tudjuk azt, hogy 321-ben Nagy Konstantin császár írta elő a vasárnapot, mint pihenőnapot. Tehát attól kezdve a nyugati kultúrkörben szinkronban van a vallási ünnepünk a civil pihenőnappal, és ezt az utóbbi rövid epizódoktól eltekintve általában a társadalom is visszaigazolta, és helyesnek, elfogadandónak ítélte a saját számára is. Mit várunk az emberektől vasárnap? Hát mindenképpen azt várjuk, hogy vegyenek részt a szentmisén, imádkozzanak, tehát személyesen is az Istennel való kapcsolatukat mélyítsék el, a családjukkal is
próbáljanak megtörődni, akinek van családja, aki megteheti, természetesen szálljanak időt a pihenésre, a rekreációra. Adott esetben városi ember nagyon szeret kimenni a természetbe is. Azonban itt van egy kísértés, ez pedig az, hogy a rekreációnak, a profán értelemben vett pihenésnek rendeljük alá mondjuk a szentmisét. Tehát mondjuk az nem jó, hogyha egy hegyi vendéglőben akarnak misét rendelni, mert ők úgyis oda járnak, és ott szoktak ebédelni. Tehát ennyire nem kell ezt alárendelni, mert legjobb átélni az teljes világossággal, hogy Isten ugye a legfontosabb. És hogy ő belőle, a vele való kapcsolatból fakad aztán az életünknek minden igazi öröme és értéke. Tehát azt, hogy őt első helyre tesszük az életünkben, ezt a vasárnapi ünneplésnek is valamiképpen ki kell fejeznie. Tudjuk azt persze, hogy a zsinat óta a szombatesti szentmisében való részvétellel is eleget tudunk tenni a vasárnapi kötelességünknek. Ez nagyon helyes, ugye régen a ünnepnapok egyébként is az előestével kezdődtek. Régen alatt értem, Krisztus korában, vagy az első keresztény időkben. De reális is, hogy már a szombat estét a vasárnapnak a gondolatkörében és lelkiségében töltsük. Ugyanakkor azért azt is érdemes megjegyezni, hogy a vasárnapnak, mint pihenőnapnak nem az a hivatás, hogy ne csináljunk semmit. Ugye? Tehát az igazi pihenésnek van valamilyen tartalma, esetünkben az Istennel való találkozás. Még az is azt hiszem, hogy hozzátartozik ehhez a témakörhöz, hogy tudjunk ünnepelni. Tehát az ünnepnek, a vasárnapnak, de a többi ünnepeknek is, a karácsonynak például, hát megvannak a kísérő szokásai. Lehetnek azok népszokások, városi szokások, családi szokások, sok minden. De ezeket is érdemes ápolni, mert így együtt alkotnak egy olyan kulturális egészet, ami fölemel, ami nem akadályoz. Ha jól éljük meg, akkor nem vonja el a figyelmünket a lényektől, hanem inkább megerősít benne. Tehát egy húsvéti, egy karácsonyi ünnepkörnek a családi szokásai, azt hiszem, hogy mindenkiben gyerekkorától kezdve kedves emléket hagynak, és felhívást jelentenek arra, hogy mi is így éljük az életünket, mi is adjuk ezt tovább. Tehát a felelős keresztény ember az valamiképpen a tradíciónak az őre és alkalmazója. Valamiképpen annak a továbbadója, vagy a hirdetője is. Természetesen nem mereven, nem kell mindig ugyanazt enni karácsony este, de van ebben egy kulturális küldetés, és erre is érdemes figyelni. Természetesen koronként változhatnak a külsőségek, természetesen az 1800-as évek második felétől szokás például Magyarországon az, hogy karácsonykor fenyőfát is állítunk. De hát azért előtte is állítottunk Betlehemet, meg volt pásztorjáték, és azt a Betlehemet ma is oda tehetjük a karácsony alá, sőt, ha a Betlehem megvan, akkor minden megvan, akkor az karácsony. És azt hiszem, hogy erre kell emlékezni ilyenkor. Kötelező ünnepek megtartása járvány idején. Ez egy fontos kérdés, hiszen volt idő most tavasszal is, amikor egyszerűen azt mondtuk, hogy a nyilvános szentmiséket nem tudjuk tartani. Azt mondtuk, hogy a vasárnapi kötelezettség alól, amit az imént említettem, felmentést adunk. Aztán a nehéz időszak megszüntével tavasz végén ezt megszüntettük, ezt a felmentést. Természetesen, aki beteg, vagy aki olyan veszélynek tenné ki magát, ami már az életét, egészségét, testépségét komolyan érinti, vagy veszélyeztetne vele valaki mást, aki rá van bízva, olyan szemét, aki igen súlyosan veszélyeztetve van. Tehát ezeket a helyzeteket egyénileg és erkölcsileg kell mérlegelni, itt nem kell ehhez általános fölmentés. Ugyanakkor, hát fontos az, hogy vágyódunk a közösség, és vágyódunk a közös ünneplés után, ahogy ezt például az istentiszteleti kongregáció éppen az idén
ősz elején meg is fogalmazta egy külön dokumentumban Szára Bíboros úrnak az aláírásával, és azt hiszem, hogy ezt a papságunk is megismerte, és örömmel ragaszkodik hozzá. Tehát az óvatosságnak és az eukarisztikus jelenlétnek, a közösségnek és az egymás tiszteletének, vagy egymás kimélésének egyszerre jelen kell lenni ilyen kockázatos időkben is. Az egyisten hívő vallások mindegyike ezt a ciklust tartja. Az egyik pénteken tartja, a zsidók szombaton tartják, mi vasárnap tartjuk. Ugye ennek van valami antropológiai gyökere is vajon? Ez az emberből is jön? És azért írta elő ezt számunkra, vagy mondta az Úr is, hogy szenteld meg ezt, meg a zsidó hagyományban benn volt, mert hogy az Úr tudja, hogy mi lakik az emberben, ahogy írva van. Hát ő alkotott minket, úgyhogy szükségképpen ismeri a mi struktúránkat is, hogy pont a hét nap, hát valószínűleg van ennek valamilyen természetes ciklus jellege is. Ezt nem, hát a holciklus az nem lehet. Nem ismerjük pontosan, hogy mennyiben, nyilván a babiloniai és az egyéb keleti hagyomány is ismerte ezt hatos számrendszert és a hozzáfűződő hetedik elemet. Ezzel együtt is azt hiszem, hogy nekünk a emberi adottságainkat, az emberi struktúránkat és a tudatos, szabad Isten felé fordulásunkat például a vasárnapi ünneplésben össze kell és össze lehet kapcsolni. A kereszténységnek egy korábbi időszakában ez a szolgai munka parancs, ezt komolyan vette az egyház a szolganépre is? Természetesen, hogy a háznép se dolgozzon, sőt, még a házi állatokat sem volt szabad dolgoztatni. A Szent István törvényeiben is látjuk ennek például a nyomát. Az egyik legfeltűnőbb változás a pogány életmódhoz képest ez volt, hogy a vasárnapi munkaszünetet nagyon komolyan mindenkire nézve megkövetelték. De hát ugyanígy természetesen a régi zsidóságban is megvolt ennek a nagyon gondos tiszteletben tartása, és ezért voltak viták arról, hogy szabad-e például szombaton gyógyítani. És Jézust azzal vádolják, hogy megszegi a szombatot, mert szombaton meggyógyított egy beteget. És Jézus pedig úgy válaszol rá, hogy a korabeli rabbik közül is néhányan tették, az egy ismert vitatéma volt abban az időben, hogy hát mi van akkor, hogyha a szamár vagy az ökör beleesik a kútba? Azt se szabad szombaton kihúzni. És hát erre volt olyan véleménye, amelyik azt mondja, hogy hát azt azért szabad. Na erre utal Jézus, amikor azt mondja, hogy hát ember is kerülhet olyan helyzetbe, ami ehhez hasonló, tehát őt is szabad meggyógyítani vagy megmenteni. Úgyhogy van a vasárnapnak a megszentelésében is egyfajta értékrend. Tehát az első Istennek a dolga, nagyon fontos az, hogyha a rászoruló embert kell megsegíteni, akkor a munkaszünetet is természetesen zárójelbe tehetjük, vagy zárójelbe is kell tennünk, ha a helyzet olyan súlyos, de ugyanakkor az Istennel való találkozásnak ez a visszatérő alkalma, ez számunkra egy alapvető kötelesség és lehetőség.